A 19. század elején fogalmazódott meg az a gondolat, amelyet Kazinczy Ferenc így írt le. A művész nem művész, hanem poéta, azaz az irodalmi kifejezés a képzőművészeti láttatással együtt érvényesülhet egy alkotóban. Emlékezhetünk rá, milyen jó rajzolt Arany és milyen jó rajzolt Petőfi, Jókai rajzairól már nem is beszélve. A nemesi ifjak sokrétű neveltetéséhez tartozott a képzőművészeti műveltség megszerzése is. Sokan is szívesen rajzoltak, például emlékkönyvekben romantikus rajzokat, kisebb képeket, portrékat, fantáziaképeket. Madács is tehetséges alkotó volt. Már 15 éves korában pesti egyetemi évei alatt magántanár, rajztanár jár hozzá egy bizonyos Schwind Károly festőművész. Érdekesség, hogy 1841-ben a pesti Vigadóban volt egy rajzkiállítás, vagy képzőművészeti kiállítás, ahol az öccsének, Pálnak 2 képét is kiállították, és ugyanebben az időszakban Madácsnak egy képe jelent meg a Honmű című folyóiratban. Sajnos nagyon sok műve elveszett, összesen 8 olajfestményét, 1 akvareljét és 59 rajzát ismerjük. Ezek között vannak gyermekkori rajzok, tájképek és főleg karikatúrák. Ezeken a vázlatokon felismerni véljük olykor magát Madácsot is, és ez egyik rajton feltűnik Fráter Erzsikének a profilképe is. De ismerősek a helyszínek. A kastély belsejét látjuk ezeken a rajzokon, a kastély lakóit örökítette meg. Szinte mindenki szerepel itt, aki élt, a nevelőnő, a gyermekek, a tanítók, az inasok, az egyházfik, mindenki valamilyen ironikus megfogalmazásban. Madács rajzait nyilvánvaló, hogy nem tartja számon a magyar irodalomtörténet, de hogy nagyon fontos részei a Madács életműnek, az ma már kétségtelen.